vaják műsorában pörgesd a csetet, érezd jól magad. Mert bánt, hogy engem nézel a stream tele csodákkal. Játékok és titkos álmaink, kalandok az éjszakákon át. Minden pillanat ajándék, sosem ér véget a varázslat. Hát akkor induljon a műsor, érezd jól magad ma éjjel. Ne hagyd, hogy bármi megállítson, rólunk szól most minden. Nyisd meg a szíved és engedj be, a cseten zajlik az élet. Barátok és hősök várnak, itt minden perc egy ünnep. Szálljunk együtt új világra, a képernyő mögött. Rengeteg történet és valódi csodák várnak ránk. Hát akkor induljon a műsor, érezd jól magad ma éjjel. Ne hagyd, hogy bármi megállítson, rólunk szól most minden. Nyisd meg a szíved és engedj be, a cseten zajlik az élet. Barátok és hősök várnak, itt minden perc egy ünnep. Szálljunk együtt új világra, a képernyő mögött. Rengeteg történet és valódi csodák várnak ránk. Hát akkor induljon a műsor, érezd jól magad ma éjjel. Ne hagyd, hogy bármi megállítson, rólunk szól most minden. Rólunk szól most minden. Rólunk szól most minden. Nagypapa, ki az ágyból? Hajbába hozd a sört a spajzból! Itt nem kell, hogy lájkolj, csak érezd magad jól. Tényleg jól, nagyon jól. Lépj ki a mából, állj el a sötétség útjából. Itt nem kell, hogy lájkolj, csak érezd magad jól. Facséga, Mr. Vaják, Kay, Slav, az öreg kóperurak. Ők majd mutatják az utat. Facséga, Mr. Vaják, Kay, Slav, az öreg kóperurak. Ők majd mutatják az utat. Sötét ágak közt táncol a fény. Szívünk mélyén lopog a remény. Sötét ágak közt táncol a fény. Az éj csendjében születik a remény. Odakint az égben dörög, ez a csapat akkor is neked dübörög. Ne várj a csodára, de lép most hátra. Mindenki együtt, nincs több egyedül lény. Ez a mi időnk, a mi történetünk, a mi streamünk. Nagypapa hozd a sört, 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 sört. Ismét a sört. Itt nem kell, hogy lájkolj, csak érezd magad jól. Itt nem kell, hogy lájkolj, csak érezd magad jól.
Hello? Hello! Hello! Üdvözlök mindenkit! Sziasztok YouTube nézők! Sziasztok Twitch nézők! Hello! Én Mr. Vajak vagyok. Más néve Laci. Üdvözöllek a csatornán. A mai nap rendőrnek állunk a Precinct játékkal. Magyarítva, vagyis a Game Monster jóvoltából gépi magyarítást használva a játékon. Hát is váltsuk a billentyűzetet, hogy játszani is tudjunk. Na, hát akkor csapjuk a lecsóba. Már látom, lehet, hogy a zené még kicsit meg fog cseszni valami, de nem biztos. Nem tudom, van-e streamer módja vagy sem. De esetleg belelesünk Na, majd belelesünk a beállításokba. Bár én ezt a játékot már egy picit kipróbáltam, csak hogy fut a gépemen, ezen a szityi-szutyin. De még azért fut. Már látható a grafikán, nem annyira szépen, de azért igen. Aha. És nem megy ki a hang. Nagyszerű. Nagyon örülök, hogy nem megy ki a hang, úgy nézem. Vagy ki megy? Vagy tök néma a játék. Egy kicsi pillanat. Nem hiszem, hogy ő az. Szóval oda-oda kell váltogatni. Na, ez nem az. Legalábbis nem annak tűnik. Jaj, miért nincs hang? Tudnám. Aha. Tök jó, hogy így fogta magát az OBS, és leváltotta magát full alapra. Amúgy a Steam Deck-em sem működött. Na most már működik. Hang? Hang? Csak vissza. The unlucky ones get a flag and a 21 gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us it's all we know. But for others, it's in our blood. Fantasztikus, komolyan mondom, hogy ember ilyeneket tud csinálni. Szia, Fanny! Hello! And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep 'em peeled. These guys are no joke. No, hogy? És továbbra is szabadlábon vannak. Itt vannak szabadlábon. You got a bus. Valamiről lemaradtam, na mindegy. All right, I know you're dying to get out there. Látom, alig várjátok, hogy kimehessetek. Can't wait. Alig várom. But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Hölgyeim és uraim, mutassuk be az új karaktert, vagyis engemet. Bah! Játszom, én vagyok. Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. Még ez sem én vagyok. This officer graduated from the academy at the top of his class. Totál jó tanuló vagyok. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. A kis humorban 50 cent elég egy kávéra. Miért baszott, te mennyiért veszed? Hát én is 50 centért veszem. And Nick Cordell Jr., Igen, hangos a játékot, ez jó. Oké, közben tudunk javítani. Ott tartottunk, igen. What? Mi?
No way. We'll obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the? Seriously? Komolyan? They assigned him here? Rácsodálkozások annyira jók. Kowalski, if I may. Kovalszki, ha megengedi, itt a főnök, hölgyeim és uraim, mindenki I don't have to szalutáljon. tell anyone in here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. Mindenki a város That's what védelmére. matters. I don't Igen, és care what kapitán. your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, Én nem vagyok not hangos who a we know. játékhoz képest. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not Én asking you to hangosan take it beszélni easy ez a on him. kapitány. Hoppá. On it. Or hard on him. He's a cop, just like you, just like me. We're the ones out there making the hard choices, and those choices are what make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Yes, sir. Hölgyeim és uraim, és itt vagyunk mi. Crystal, sir. Absolutely, sir. Thank you, officers. Mindenki Launch egyetért, Commander. megvédjük a várost. Köszönöm. Appreciated, Chief. Yeah, boss? The rook's with you. Újonc veled van. I pulled the last one Why do you think I'm giving you this one? because I did something in a past life. You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Na, hölgyeim és uraim, rendőrök lettünk. PSD-vel mozgatás, nagyon jó. Járás, váltás, kapszlok. Egy a séta, nem sétálunk. Let's go clean up the streets. Menjünk megtisztítani a várost. Left-shittel lehet futni, kommunikálni sok mindenkivel lehet amúgy. És akkor menjünk ki az utcára. Lassan meg visszateszem most már 2 főre, hogy hallják Welcome to is. the ACPD, kid. Time for our first mission. Sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Na, és egyből itt van, hogy vezethetek én. Yeah! Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act tough, but that's just because they don't have my natural good looks and winning personality. Jó, mindenki szívott mindenkit. Na végre, most már mehetünk. I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Hát persze, hogy nem akarjuk a fényezést összekarcolni. Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there. Ezt akartam megnézni, ezeket a zene, meg ilyeneket. Hang? Nézem, streamer notes nincs benne, de ezt inkább kikapcsoljuk. Anyád! Bocsánat. Akarom mondani érgóm, bérgóm, na. Honnan kell bemenni? Elnézem, mondjuk tök mindegy, honnan megyek be. Milyen jó hangja van az motornak. Azért ez hang. Nem tudok egy kicsit följebb tolni? Hol van? Hang. Effekt.
Pici effektet az így. Az életérzés meg. Amikor az lehet, hogy mondjuk a vigyó. Good job, rookie. Time for some chow. Úgy érzem, hogy az a játék hangos, vagy csak én nekem hangos még mindig. Inkább nem kellett volna átállítani a hangot. Párbeszédet is visszavesszük ezt is. Mindjárt egy kicsit jobb lett. Beszéd hangos, ugye? És úgy néztem. Párbeszédet így visszavesszük ide. Köszi, Fanni. Na, együnk egy hot dogot. Ah, tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Egy eldönthető kérdés. Hogy kérjük a hotdogot? Ketchup, csak ketchuppal, mindent kivéve a hotdog. Minden. It works. A maximalist. I can respect. What's the damage, Fareed? Leo, my friend, for you, no charge. Nem se csávó. Ingyen adja a kaját a rendőrnek. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Ah, breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty stomach. You know, your old man liked his amúgy a dogs too. történet szerint apánk itt volt rendőr, meghalt. Ah, of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. He wasn't gonna let anything get in his way. Szerintem még mindig hangos. Lenny. Central to all units, bank robbery in progress. Mercer ACB Bank on Mercer Street, shot fired. Ah, Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Egyben jobb a hang, igaz? That's what they're paying us for, right? Central, this is Unit Neki de most 84, a szirén responding mennyire code 3. lesz hangos. 10-484, be advised, suspects are heavily armed, approach with caution. Szerintem még úgy az egész játék mindig hangos. Okay, kid. You wanted the real deal? Hagyj szívassa engemet! Olyan hangok költ most meg. Hoppá. Bocsi! Még újonc vagyok! Célzás, töttöttötő fegyverek, jó, oké. Le kéne googolni, mivel googolok? Take it easy. Nem? Mivel kellett legoogolni, nem tudom. Kokkoló? Nem, ez. De mivel volt a legoogolás? Basszus. Wait Nem there. figyeltem. Jól legoogolnák, ha tudnám, hogy mivel kell. Az érlés. Ér billentyű. Volt az fedezék, C. Pedig azt nyomtam. Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapon! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! Take him down! Don't make me drop you. Egy kapta. One less bad guy. Kettő kapta. We have units on standby if required. 3. She's shooting! Kézzel átsegítő basszja nekem. Yeah. Három. 4. Target is down. This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City. We're downtown where
police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the Azért szép, notorious hogy egész August hamar gang megöltünk or... mindenkit. Hold on. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle. It's a dark van and it's... Ó, menekülnek, menekülnek! Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in for a police pursuit. Menekülnek, menekülnek. Mi? Kérj erősítést. Jó. 84 Adam, we have backup in your vicinity. What do you Támogatás. need? Megálló erősítés. Ne! Ez aztán erősítés. Menjél már, pöcsök! Együtt az erősítés. Hát nem erősítés, kinek hívtam erősítést? Nekik? Jó, lőhetek rájuk. Basza. Get your gun out! Take him down! Vissza van. Suspect vehicle identified on Fenway Key. Shots fired! Én szóltam, hogy húzzal előlem. Suspect Backup. KIA. Call for backup! Suspect vehicle last spotted in Megkérjük erősítés. Butler's Cove. Spike strip is ready. Vigyázzat! We have units on standby if required. Ó, az mekkora lövés volt. Suspect vehicle was last seen in Litchfield. Ujjjj. Mit lehet kérni? Helikoptert kérek. 84 Adam, requesting backup. Acknowledged. Kérek egy helikopter egységet. Suspect vehicle last spotted in Mercer Heights. Az Isten, én nem bírom megállítani. Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection Az 7. igen. Itt beromboltam. Álljatok már meg, hát nem hiszem el. Suspect vehicle last spotted in Chinatown. Kérjek rá még egy egységet, hogy az Isten. Na nézzük, mit lehet neki kérni. Semmit. Tiszta erősítés. Legyen tiszta erősítés. Understood. Nem tudom, ez mit jelent? Close the gap, Boots. Suspect vehicle identified in Linden West. Focus. Ne ugráljatok elején, Suspect hát vehicle was last elcsatlak. seen in Linden West. Adam, we have backup in your vicinity. What do you need? They've ditched the vehicle. 84 received. Hangos parancs. Take it easy. You have the right to remain silent. Csak elkaptam. Na, mutasd. Nem átkutatni akartam, először szemét kellett volna megnéznem. Well, looky here. Control, check this one for priors. Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear. Okay, they're sober. Nem, elfenébe. Jó. 84 to Central. We got a 10:15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down.
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day. Kicsit leamortizáltam a kocsit. Csak nem lesz mérges a főnök. Mi van? Mit akarsz? Mi van? Jókor gyűsz már ide. Vigyázz! Gyere, pajtás! Házba a bőribe. Elkaptuk a bohócokat. Jó. Come on, Cordell. There's someone I want you to meet. Engedj. Mean Gene? What's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Visszajó bürokrácia. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene Papadopoulos at your service. Did Kelly try the old, you drive, my hip hurts routine on you yet? Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. Erre a rendőrök nem értenek a munkájukhoz. We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitations. Anyway. You're a peach, Gene. Never change. Yeah. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. I'll see you in the morning. Ennyi Unless I volt. die in my sleep. Ennyi az első nap. Köszönöm, volt sok. Fejezd be a műszakot az asztalodnál. Hallod? Ennyi. Hát ez itt egy kicsit tovább fog tartani azért a mai nap. Kimentünk egy pufpukra. Ettünk egy hotdogot és kimentünk lövöldözni. Na de mindegy. Jön a következő nap. Vagy nem. Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire. Love you too, Kowalski. I know we Kelly, dropped you nem egy right női into név. the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say is that parking tickets are how the city pays a... Come on, Kelly, you know that isn't true. This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is going to be about old-fashioned police work. You're going to walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city. Teljesen jó. Tudod, hogy a város évek óta nem fizeti a számláit. Na, akkor második Check your munkanap. handbook for the violations to look out for. Nézzük a szabálykönyvet. Azt mondja, hogy igen, bevezetés, gyakorlati bűnök. Jó, ezeket mondjuk amúgy én ma ismerem, szóval nem gond, én nem fogom átolvasni. I guess we better earn our paychecks. Na, mehetünk tovább. Na, hával nyithatod meg a kézikönyvet, nagyszerű, itt a kézikönyv. Térkép és egy kézikönyv. Felszerelések, fegyverek, lőszer, infók, szabálysértések, letartóztatások, minden egyéb. Én nekem a játék elméletileg nem tudom, hogy most a beállításaim visszaálltak eredetibe. Nullára tettem a játékot. Nekem alapból nem válogatom ki, hogy milyen bűncselekményeket követnek Let's el, go hanem find some automatikusan parking violations. There are 6 different parking violations to look for. Most felszorolod Blocking a nekem hydrant, ezeket? Isten, parking in the elsők opposite olvasni. direction of traffic,
Too close to a crossing autóval megyünk. or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a Igen, itt ticket. mutassa meg, igen. You can't take it back. Ah, here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing? Ja, hölgyeim és uraim, milyen parkolási szabálysértést követett el ez a kék jármű? Várom a válaszokat, chat. Vajon mi lehet itt a hiba? Még mondjuk oda sétálok. Kéne ilyen hangot. Ting, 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 ting. Nincs olyan hangom? Nincs. Kár. Még mekkora lenne bejátszani. No, hölgyeim és uraim, mi a válasz? 3, 2, 1. Igen, igazatok volt a tűzcsap. Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters. Te futsz. Akkor gyere, fussunk, gyere. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. Ez is rendben. Hoppá, hiba, lejárt. Is it expired? Give him a ticket. Megkapja is a büntét, mérő lejárt. Hey, you're getting the hang of this ticketing. Jó szép. Többit meg se engedi mutatni. Amúgy nagyon oda se kell menni nézni, mert jól látjátok, messziről virít mind a lámpás. You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute, and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Igen. Na, hölgyeim és uraim, már messziről látni a következőt. Will you look at this? Write 'em up. Na vajon itt mi lehet a hiba? Ismét rátok bízom a választási lehetőséget, addig válaszolok egy üzenetre. Hölgyeim és uraim, vajon mi lehet itt a hiba? Kérik a közönség segítségét, vagy esetleg felezzük meg? Így válaszoltunk. Nos, tehát akkor igen, a helyes válasz, mégpedig a járdán parkolás. You're a natural. Hát, egy született tehetségek vannak. Let's carry on. Gratulálok mindenkinek, én még fölborítok mindent az asztalomon. Na, mehetünk is Got tovább. eyes on a vandal. Go handle it, kid. Ó, egy kis tanulság. Nincs erőszak, megfelelő erőszak, nem halálos, tüttürüttü. Mi történik itten? Jó napot kívánok! Issue the fine and let's get out of here. Hold it. Állj! Hogy rakjáltam? Állj! Mi történt itten? Jó napot, uram! Dispatch, I Személyigazolványt need an kérnék. ID check. Checking database for records. 84, no infractions on Az record. igazolvány tiszta, a vád vandalizmus. Hát nézzük át, hogy mi van az úrnál. Semmi. Vagy nyugi. Szorongónak tűnik. Hát megoldás. Hát most nem tudom, most vandalizmus. Hát vandalizmusra nem tartóztatom le. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. Jól sem Graffiti emlékeztem. is a type of vandalism and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us. So we didn't need to arrest him. Jövök. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine, once a perp commits an arrestable crime,
You gotta make the arrest. Pillanat. Így, bocsánat. Édesanyám keresett. Nem tudja, hogy éppen stream van. Na, Kelly, igen? There's one. You know what to do. Hello. Oda ide. Abba a pillanatban csattan a pofon. Hölgyeim és uraim. Kérem a gumibotot. Na mi van? Got a wild one here. You're out of options, Na mi van? dirtwad. Stop resisting. Ez anyádat. Lövérkozlak. Assaulting a cop? Hopp, egy That's a fordulat. You serious have the right offense. to remain silent. Azért ez mocsok húzás volt. You used your Hagyjál meg, baton to ráhúznak defend még yourself. egyet. That's fair enough. But next time, see if you can restrain him instead. Hát jó, bazd meg, hát ütött. Central, requesting a 1029 on the subject. Állít egy súlyos testi sértés is. Received. Checking now. All clear on that search. No criminal history. Nincs hát semmi. Eldobtad? Nincs semmi? Oké. Hát akkor nem hagyott itt semmit. Letartóztatva. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Kísérőegység. Már jönnek is érted, ne fussál, jó? Don't worry, you'll still get all the credit for the arrest. Jó napot, biztos urak! Biztos úr vagy hölgy? Let's walk back to the Kolléga itt van, station, jó? but Ön keep our semmilyen eyes nembe peeled. tartozik. Nem akarok diszkriminálni senkit. Egyenjogúságom. Na, hova megyünk? Igen? Gyerek ám. Spray can Hol? bandits in action. Jó, oké. 10-4. Don't make it worse for Get yourself. after him. Take it easy. Ja, haver, elfáradtál? You have the right to remain silent. Dispatch, I need an ID check. Összevád. Checking database for records. Nothing flagged in the system. They're clear. Eredetileg amúgy nekünk kéne kiválasztani, hogy mivel vádoljuk meg őket, amely plusz-minusz pontokat kapunk, de én a beállításokba bekapcsoltam, hogy automatikusan ez történjen meg. Nincs kedvem azzal szórakozni mindig. Jó. És azt mondja, hogy mi letartóztattunk. Might as well escort this brain box ourselves. Pont itt a rendőrségnél álltál meg. Téged akkor messzire vinni, innen hátulról be is viszünk tégedet. Jó irányba futottál, barátom. Jó helyen fáradtál el, ahogy mondani szokás. De gyere. Jó. Bizonyítékraktár mellett elmegyünk, a bőri mellett elmegyünk. Hello fiú, sziasztok! Ugye a munka megy, jó van, örülök neki. De aztán hoztam egy gyanúsítottat. Úgy, nagyon szépen köszönöm. Fejezd be a műszakot. Hát akkor ennyi volt mára megint. Hölgyem, kérem is Nice work, kísérje Rook. hátra. Some might chalk it up to natural talent, but instinct tells me your success today was due to strong mentorship from a true paragon of police work. Teljesen jók vagyunk, teljesen jók leszünk. Köszönöm szépen. A guardian of peace and a shining pillar of hope in a city sorely in need. Right now, though, this pillar of hope needs a stiff drink. Anything you want to go over before we Kicsit punch out? csöpögős a csávó, nem? De nem úgy érzitek? A remény ragyogó oszlopa egy nagy szükséget szenvedő városban. Jézusom. Beszélgetni kell veled. Na, How long mióta have vagy you been a rendőr? police officer? Coming up on 25 years.
Did my time as a sharpshooter in Korea, then signed up for the ACPD a couple of years later. Same time as your pops. You could tell right away he was bound for big things. 25 év az 25 év, akárhogy is nézzük, az szép szolgálat. Me though, I keep it simple. Never been any good at playing politics. I just say what's in my head, and that doesn't tend to do me any favors. Na, az a fajta, aki a háttérbe vonul. What's the story with the August gang? They've been around for about 20 years. Started out pushing drugs, but once they got established, they moved into all kinds of stuff. Guns, gambling, counterfeiting, extortion. Jó fajta banda, szeretnék oda tartozni. Nem? There's rumors they even got a white-collar arm now. Hell, they hit a goddamn bank yesterday. You know what's even crazier than those clown masks they wear? No one knows who really runs the show. Their big boss, he's a big question mark. Nem jut eszembe, hogy hívták a Batmanben a kérdőjelest? Jim Carrey játszotta egyszer. Na, nem lehet, hogy ő a főnök. Nagy You're kérdőjel. retiring soon, huh? Not soon enough. The minute my ticket's punched, I'm out of here. Looking forward to some peace and quiet. No more running after perps or changing diapers on rookies straight out of the academy. No offense. Yeah, just a nice glass of scotch after dinner. Take my daughter to the Grand Canyon. Igen, csak My egy wife jó, too, pohár, if she'll let me. skót vacsora után. Hát, ezt szerintem itt egy kicsit rosszul fordították. Vagyis nem, hogy fordították, a gép rosszul fordított. Szerintem egy skót viszkire gondolt. Feleségemet is, ha engedi. Hát let you head igen, home. feleségek ilyenek. Nem akarnak menni. Okay by me. Na jó, menjünk listen, haza. kid. You're just starting out, and I ain't got long left on the job, so I'm gonna be straight with you. This is a tough shop in a tough town. I've seen a lot of kids come out of the academy all fired up about truth and justice and the American way, only to end up either on the take or in a casket. Jogi, My vigyázzok. advice? Vigyázzok rá, Keep ne your head figyelj. down. Stick to your beat. Don't piss off the chief. And Ne szól maybe, nekem, hogy just maradjál maybe, you'll csöndben. get to retirement in one Hát piece hallod, like hát me. itt streamelem le Get that? neked a játékot, ezt azt mondod nekem, maradjak csöndben. Szemtelen. Fúj, öreg. Ilyenek az öregek. Persze, mert a fiatalok nem tudhatnak semmit. Aren't we supposed to be fighting for justice? Na? Look around you, kid. That fight's been over for years. If you think the ACPD runs this town, you're kidding yourself. Na majd ezen én változtatok. If you're waiting for the other humps here at the precinct to step up, I hope you got some time on your hands. Ever since the gangs got to your old man, all the badges have been running scared. Stands to reason, if they could hit him, they could sure as hell hit any one of us. And that chased the fight right out of him. Me? I never had too much fight in me to begin with. Anyway, sorry, I probably shouldn't have said any of that. Oh well, what do you want from Motormouth Kelly? I'll see you tomorrow, okay? Get home safe. Oké, szia. Na majd rendet rakunk. Mi fogunk itt rendet rakni. Nincs semmi bizonyíték, nincs. Okay. Bocsi, kocsi. Na. Akkor vége a második napnak is. Jöhet a harmadik. Hey, Rook. Chief wants to see you in his office. Igen? Igenis. Megyünk. In any case, we're going to need to keep this quiet. Even here. Got it. Ah, Cordell. Come in. I want you to meet Detectives Lee and Ferreira, our top investigators working the organized crime beat. Ezek a legjobbak. Hű, de jó. Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that, and you'll be a real Averno cop. I don't know, 200. look at him. Téged I think he's got elnézett, it in ő his 10 se bones. tudsz. It's good to meet you, Cordell.
Your pop was one of my heroes. De, van egy nyaligép. That'll be all, gentlemen. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. We discovered a print on a dropped weapon. Oh. A Mr. Michael Mackenzie, rich guy, lives in a mansion on the north side. Tactical paid him a visit a few minutes ago, but it seems he was tipped off. Soon as they breached, he sped off out the back. We're scrambling an aerial unit to track the vehicle now. Igen. Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with you on this operation. A rookie, sir? Is this the right time for... It's the right time for you to obey orders, flight officer. Yes, sir. See you up top, Cordell. We gotta move. I authorized you on this mission because I was impressed by your performance at the bank, Cordell. Don't make me regret this decision. Igenis, kapitány. Mindenki kész. Akkor a fedélzetre. Merre? Let's go, Rook. We don't got all day. Jó van, megyek már, hát baszki. Igen? Ha? Cső? Na, és mi lesz a feladatom? Csokolom. Suspect vehicle last spotted on... Mi van? Te hülye vagy? Hát egy újonc vagyok, bazd meg, ez én vezessem a helikoptert. Hát ez hülye. Fenwick Intersection 6. Hát, én vezetem a helikoptert. Hát nagyon jó. Ez hova menjünk? Van valami úti cél? Aha, van, látom, csak nem oda megyek. Nem megyek neki? Csak nem. Suspect vehicle identified on Fenwick Intersection 7. Igen? Suspect vehicle was last seen in Chinatown. Ha most onnan jövök. Nem? Valami történt mögöttem. There he is. Whoa, he is moving. Megvan. Hawk 12, maintain position behind target vehicle. You know how to work a spotlight? Keep it Hello, glued to hello, the hello. perp and call in backup as you need it. Kérjük egységeket. Stop. Jó, oké. Ez. Egy belekanyarodik ide. Roger that. Confirmed. Spike strip deployed. Hawk 12, the central aerial pursuit has been terminated. Hawk 12, you are cleared to return to command. Ennyi. Tér vissza a rendőrségre. Jó. Mondjuk nem mentem messzire, bazd meg. Excellent police work, Cordell. Let's hope it gives us something solid to go on before the August gang strikes again. Aha. Ennyi volt az egész? Hát ez nem volt valami nagy vassziszt. Kelly, Cordell, a word. Igen? What's shaking, Kowalski? Why don't you take Cordell out and show him how we handle reckless driving in this town? By promoting the cops that do it most? I'm not kidding around, Kelly. We need collars. The mayor's been making noise about quality of life crimes. It's in our interest to show him some numbers on that. Let me guess. Election year. So you wait till you retire to start paying attention to how this city works? It's amazing what almost being a civilian will do. Come on, Rook. Let's go make this... Megyünk ki az utcára ismét. Lehet veled beszélgetni? Nincs dolgod? Jó van, már megyek. Az meg. Hülye. Nincs dolgod. Én randit akartam kérni, de most tudod, kiviszelt téged a sarki hambis? De faszom az.
hotdogoshoz. Ingyen hotdogra. You take the wheel, kid. You're only gonna learn this kind of thing by doing it yourself. Hát persze. On vehicle patrols, you want to keep an eye out for speeders and erratic drivers. Drive slow, eyes open. If we see someone breaking the law, I'll guide you. Get behind a vehicle to check their speed. Ez a feladat nem elérhető. Mert? Na, már gyorsan menni? De miért nem? Nem állíthatom meg. Majd meg akkor. Téged nem állítalak meg. Keres egy gyorshajtót. Ja, így keresek egy gyorshajtót, értem. Minden világos. Na, melyiknek már gyorsan menni? Na, lássuk. Nem, hogy gyorsan menni, bazeg lassan se akar. Hopp, meg is van. Get behind them and whip the siren and make them pull over. Na, Check their ID, then issue the fine. Ugye miért In that állítottam order. meg? Kérlek, Dispatch, I need a warrants check on an ID. Affirmative, stand by. Tiszta, Speeding nagyon jó. like that deserves a fine. All clear on that search. No criminal history. Kapsz egy bírságot. Textbook traffic stop. Köszönöm szépen, hogy megálltál. Viszontlátásra. Jó kis. Na mi van? Na, menjél már víz. Na, nem mersz gyorsan menni, mi? Ki mondta, hogy álljál meg? Igaz, hogy pirosan átment? You won't always be able to tell if a car is speeding, which is why we check their speed. Where are you going? Azt hittem megállítottam. Jó, forduljunk vissza, mert itt hol faszán fogok elkapni. Na, mennyi az annyi? Nem. De? Nem lehet gyorsabban menni, mi? Itt vagyok mögöttetek, nem mertek gyorsan menni. A fehér nekem mondtam, gyanús. Engedj! Kurva életbe! If you're struggling to find speeders, the highways are a good bet. Lesz egy gyorshajtó, ne félj, csak induljon el. Melyik dudel? Melyik nyomta meg a dudel? Még egy gyorshajtó lesz, most látom rajta. Ott vagy a... Same routine as before. Get on their tail and flip the siren. Okay, go check their ID, but don't issue a fine just yet. Central, requesting a 1029 on the subject. Alkoholszagú. I smell booze. Ask them to exit the vehicle and then perform a breath test. Kérem, fújja meg. Now ask them to blow into the breathalyzer. Az igen, ittas You vezetés. just got your first DUI, partner. Go ahead and make the arrest. You have the right to remain Radio for an silent. escort unit. Jó. És én nem érek rá, hogy bevigyelek, jó? Úgyhogy majd jönnek, érted? Meg is jöttek. Köszönjük szépen, viszontlátásra. Get behind a vehicle to check their speed. Na? Nyomjad neki! Bravo.
Boys are out in force today. All you, kid. Don't let him get away! Az itt meg a... Support is standing by. Suspect vehicle identified on Fenwick intersection 6. Jó, ahogy elnézem, te egy kicsit gyorsabb vagy mindig, gondolom. Need backup at my location! Roger that. Punch group is ready. Cuff him up, boot. Na te miért menekültél? Csávot akarom. You have the right to remain silent. De ön le van tartóztatva. A vád gyorshajtás. És az egyéb Control, másokat check this one for priors. Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear. Azért fújjál már egyet nekem, létszik. Okay, they're sober. Hát nézzém a kocsit, de nem engedi. What say we run this one downtown ourselves? Tanúsított kísérése. Nekem kell bevinni. Nem áll. És komoly. Just relax, will ya? Örülök, hogy te át tudsz mászni, de én nem. Az meg. Legalább a kocsit ide hoznád, Kelly. De ne utánam fuss, hát a kocsit hozd ide. Istenem, öreg. Szenilis vagy. Ne nézzen, rendőrintézkedés folyik. És állítsuk a kameraszögét, ha nem látok semmit. Vigyázz, a gyanúsítottat hozok. És a túlzá előttem, légy szíves. Büntetőfékezést büntessük. What are you waiting for? Get him out of the car and into the station. Mi van? Mi váltam be, vagy mi a fasz bajod van? De a másik felére ütettem. Na, uram, kérem Quit struggling. Kérem, jöjjön velem. Vigyázzak a hátamra, disznó. Mi van? Kérsz egyet? Mindjárt rádverek a gumibottal. Vigyázz a hátadra, te. Te vigyázz a hátadra. Te meg vagy, nehogy leesd a szappant, jó? Zuhanzás közben. Jó? Alá is írom neked, hogy dupla szappant ne kapjál. Jó? Köszönjük a viszontlátásra. Kelly, Cordell, Chief wants to see you. He's gonna be at Kavanaugh's. I think that's a bar. Oh, come on. We're about to clock out. Yeah, I don't write the messages. I just read. Come on, kid. Guess I'd rather torpedo my evening than torpedo my... A főnök meghív minket egy italra. Hello! Ja? Nem beszélgetsz velem? Isasszony, segíthetek? Kérem, jöjjön. Gondja van az ajtókkal, szóljon. Be kellene ez. Biztos. De sok autó áll.
kell menni. Kaland. Jó napot! Nem az aktuális célom. Hátulról menjek rád, vagy mi? Hello? Segíthetek? Nem az aktuális célom. Ja, hogy nekem nem az aktuális célom. Értem. Oh, hello fiúk! Sört kérek. Now that we're all here, I want to introduce you to Antonio. He's got inside information about the August gang, and he's willing to share. Just out of the goodness of his own heart, huh? Let's just say the department has a certain amount of leverage here. Antonio is opting to act in his own self-interest. Jail doesn't suit my delicate constitution. I have a feeling you'd do the same in my shoes. That's why you won't find me in your shoes. Gentlemen, let's stow the chatter and get to work. Antonio says he can give us the leader of the August gang. Mr. Nobody. The question mark. Oh, he's got a name. Matthew Costa. No, megvan a kérdője. Oh yeah? And where do we find this Mr. Costa? He's holed up in the steel mill. That's been the August gang's main base for the past 2 months. I've mobilized a SWAT unit for tonight. We don't want to risk them moving again, and I'm worried we have some loose lips in the precinct. No time like the present. Hell yeah. Most járt volna le a műszakunk, hello. Mi mennénk haza, egy hotdogot még max visszafele bedobnánk, meghívnám a kollégát, ezt mi mennénk. Nem? Muszáj ma este lezavarni. I want you there with Ferreira and Lee as part of the backup squad. Let's suit up and load out. Antonio, we appreciate you risking your skin. Oh, anything for our boys in blue. Yeah, whatever you say. Rara, you ready? You bet your ass. Itt te mit akarsz, hogy golyóálló mellén leszel, vagy mi? Ground team, on me. We'll hold this position by the door and watch for runners. These goons aren't expecting us, so we should catch them off guard. Breach team, begin your approach. Remember, Costa is your primary target. We want him alive. According to our source, he's in a red jacket. On my mark, 3, 2, 1, mark. Igen. Ground team, get in there! Akkor menjünk be. Azt mondják, menjünk be. Paf! Got a positive ID on the leader, sir. He's in a red jacket. That's your guy. Az anyja. We need him alive. He's running. Ez egy fegyverem van, de jó. Take him down. Egy fejes. Suspect down. Kettő. Shots fired. Duggan's down. Eltaláltak. He's shooting. Suspect is down. Shots fired. Central, suspect is neutralized. És megvan. Kifottam, főnök, kifottam. Kegye? Mit tudok cserélni? Erre? Mire? Konkrétan semmire. Jó? Jó, köszi. Bújja!
Shots fired! Take him down! Majdnem kaptam. Itt közelebb kéne menni. Shots fired! Az itt vagy mi? Suspect down. Jó. He's running! Várjál. Visszamegyünk lőszeré. Onnan visszamegyünk lőszeré. Hoppá, nem megy. Na. Végeztünk, fiúk. És lerakásra. Ó, be lehet zározni őket. Jó, de szerintem ezzel most nekem nem kell foglalkoznom. Nem, megyünk tovább. All right, that's enough. Take it easy. Ne lőj. Nem szabad lőni. Én lepuffantanám. Szerintem megoldanánk a probléma nagy részét. Az istenek vannak ott, amit jelöl. Nem megyek vissza. Dehogy nem. Hands up now! Police, drop it now! Állj meg, lebirkózlak. Gyerünk, én vagyok az erősebb. You have the right to remain silent. All right, that's enough. Na, jó, le van győzve. Jogában áll hallgatni, minden, amit mondasz, földughassák a seggébe. Central, requesting a 1029 on the subject. Received. Checking now. 84, individual is a known felon. Zsír, vonál le parancs letartóztatásra. You got this, kid? Meg tudod csinálni, kölyök. Ez az, te vagy a legjobb. Na, jó, oké. Viselkedjünk. You had a good long while to install out here. Now you're gonna be with us for a good while. You got the wrong guy. Tell it to the judge, numbnuts. Bocsi. Megbíztam valamit. Ne jöjjön, szálljon ki. Engedelmeskedik? Nagyszerű. Előttem menjen, kérem. Van egy szabad hely? Van, hidd el. De ez a börtönben van egy szabad hely. Kérem, jöjjön és kísérje be. Vagy én kísérjem? Be tudom kísérni? Nem. Kár. All right, officers. Organized crime has finished their initial sweep of the steel mill.
They have confirmed it was the August Gang's primary base of operations. The DA is satisfied that we have enough evidence to prosecute Matthew Costa as the leader of the organization. That mean we finally get a little peace and quiet around here? You know how this works, Sergeant. We take down one scumbag, the rest scramble to fill the void. My gut says the other gangs will be out in force in the coming. Our job is to stop them, but that's for tomorrow. Tonight, we sleep the sleep of the just. Good work, all of you. Dismissed. Except you, Cordell. My office. Már. Most én miért nem mehetek haza aludni? Csába. Your father would have been proud of what you did today, Cordell. Köszi. I know he inspired you to enlist in the ACPD. And if that motivates you to be a good cop, I'm all for it. Thank you, sir. I've been meaning to clear the air about something else as well. You might have heard things, but I want you to get it straight from me. Jönnek a titkok. The department did everything we could to track down your father's killer. I headed the investigation myself. But on a case this big, in a town this dirty, no one wants to step forward for fear of catching a bullet of their own. Is it random, intentional, someone sick in the head? We just don't know. But those are the risks we sign up for every day we put on this uniform. Trying to figure it all out will just drive you crazy. Like I said, your father would have been proud to see you in that uniform. And he would have wanted you to focus on keeping the city safe. Speaking of which, I want you to start working with Detectives Ferreira and Lee on your next shift. They're going to have their hands full with the garbage that will show up and try to fill the August Gang's shoes. And I have a feeling they'll be keeping you more than busy. Dismiss, Cordell. Igenis, kapitány. Köszönöm szépen, kapitány. Köszönöm, hogy több munkát bíz rám, kapitány. Újoncként a harmadik napomon. Kapitány. És hölgyeim és uram, akkor ez volt a prológus. És kezdődjék a játék. Azért az nem semmi, hogy 1 óra 12 perc kellett a játéknak ahhoz, hogy voltak épp a prológust végigvitt. Tehát ez van. Itt volna most szólna a zene, itt én kikapcsoltam. Lehet, hogy vissza fogom kapcsolni. Kicsi halk zenét hátha. Az hang. Így. Csak nem fog érte szólni. Ezért egy picit visszaveszem. Így. Jó, oké. Itt lehet nyugodtan beszélni, és a zene se olyan hú, de hangos. Akkor lehet szépen, és akkor talán nem fog éppen beleszólni se a YouTube, se a Twitch, hogy hát mégis milyen zene szól neked a játék alatt, amit mi úgy nem engedélyeztünk, mert nem szeretjük az ilyen dolgokat, meg a többi rüttü. Úgyhogy reméljük, hogy semmi ilyen nem fog történni. Persze, szól a zene. De van egy olyan gyanom, hogy ezek olyan zenék, amiket nem szabadna streambe leengednünk, de hát itt is érdekel ez. Amúgy jó van, ennyi. Persze, itt is szól a zene. Hideg acél. A rendőrség megelepte az Augustus bandát a Malom főhadiszálláson, írta Brave Walkman. Augustus banda vezér leleplezve Costa őrizetben, írta Brave Walkman. Mindegy cikket ő írja. Belső munka, az Augustus banda vezér megölve, kevesebb mint 24 órával a rácsok mögött, írta Break Bowman. Nos, tehát akkor sikerült szépen elérnünk az első szintet. I wish I could say otherwise, but it's a royal mess out there today. Chandler, Sayers, take Brookhaven. Ilyen meglepő. Christie, Selby, make sure things stay on the rails in the east. Cordell, Kelly, Chief wants you to have a chat with Detectives Lee and... Will do, Kowalski. What do you know, kid? They got you talking to the detectives already.
Na, oké. Beszélj a nyomozókkal. Most egy randi. Végy oldalvat is megint. Az leszek. Na. Szia. Hey, Cordell, Kelly, it's good to see you. We're gonna be ramping up our gang enforcement in the coming days based on some strong leads we've been getting, and we wanted to loop you in. No, again? The two main gangs in our sights are the Jawheads, my little problem, and Crimson Serpent. While you're out on the beat, we want you to keep your eye out for gang members committing crimes. Once you've resolved the immediate situation, be on the alert for any additional evidence they might have dropped. Yep. If you're able to arrest a gang member, you can also find additional clues by searching them. To take these gangs down, we're gonna need enough evidence to make the charges. Okay. For now, you can leave the paperwork to us. When you find something, take it to Eugene up in the evidence room. He'll link it to our active cases and keep us posted. Once we... The chief says he wants you in the ocean, but not so deep it's over your head. These might be the biggest operations the precinct runs, but we still need worker bees to take care of the nitty-gritty. That's where you come in. You're on what we like to call run around and deal with crap we don't want to duty. Like talking to that scumbag Antonio. Antonio says he'll pass us info at particular times and places. You'll go pick it up for us. Sometimes it'll be at Kavanaugh's. If he can't make it there, he'll call a prearranged payphone. He says it's the only way he can stay safe. What a pain in the ass. Yeah, but thankfully for us, he's your pain in the ass. You want to wear the blues? You gotta pay your dues. We all did it coming up. Damn right. Oh, while you're up, go ahead and take this to Eugene in the evidence room. He'll talk you through his organization system. Szóval, magyarán mondva, én vagyok az R1-es. Erigy ide, erigy oda. Hello. Csak egy maradhat. Oké. Lehet, ez egy hegylakó. Csak egy maradhat. Hey, Cordell. Thanks for bringing this in. I guess now's a good time to talk you through how I keep track of the evidence. Take a look. Averno's gangs all have a hierarchy. We don't want to go after the big boss before we can make the charges stick. To do that, we need evidence. As you gather materials from crime scenes, I'll track the evidence against the gangster's photo. When the detectives think we have enough to make a case, they'll put together an operation. We work our way up the chain. We get the low-level guys, and they lead us to the captain. We get the captain, and they lead us to the underboss. Eventually, we'll have enough of a foundation to target the gang's boss, arrest them, and shut down the gang for good. That Crimson Serpent evidence you just gave me is now logged in the right spot. Bring me more, and we'll start filling out the picture. Not all of the evidence you gather will be related to the gangs, but anything that connects to an active gangster will end up in here, logged against the appropriate person. Good luck out there. Köszi. Menjek vissza Léhez. Persze, hát erigy ide, erigy oda. You ready to get going on Crimson Serpent? Tell me what you know about them. The Serpents have been a player in Averno's drug and arms trade for a few years. Used to be all Chinese, but these days, the place is a regular melting pot. The leader's name is Charles Wong. He tries to play himself off as an upstanding local business leader, but we all know he's got a broader definition of business than most people. Guy's slippery as hell, but he keeps his hands clean. And his profile high, just to spite us. I can't wait for the day we take that smug slimeball down. How's the investigation going? Slow. Sometimes I just want these people to get a whole lot less civilized so we could take the gloves off. But that's me. I used to be in tactical. Still miss the adrenaline. These days it's more paperwork and less battering rams for me, but Praktikális voltam these guys, you better believe we're rolling in hard.
Our first order of business is Gia Weaver. New to the scene, but very arrogant. Looking to make a name for herself. You keep an eye out for evidence. I'll see if we can link it to her. Jó. Szolgálati parancsok. Persze, hát még mindig nem mehetek. Igen. Gyalogos járőrkő. Hát nagyon jó. Kösz szépen. Üldözés, mi van itt be? Gyalogos bűncselekmények. Járműves, jó van, oké. Itt vannak a bandák. Fejlesztés. Nincsen pontom. Statisztika. Egy nap. Mi az, hogy egy nap? Hülye vagy? Ha ott lehet egy napig, a 13 kilométert már levezettem. Hagyd el a rendőrséget. Hát akkor hagyjuk. Mindig nem beszélget velem. Jó, hát akkor irány az utca. Jó, oké, menjek a kijelölt zónába és járőrözzek. Mai, menj a járőrszokhoz, rendben. Mondjuk messzire nem kell menni szerencsére. Ja, meg is jöttem. Valahol itt leparkolunk, aztán cső. Úgy döntöttem itt. Na, nézzük. Gyalogos járőrözés. Bármi gyanús. Piac. Extra. Minden rendben van. Jó napot kívánok. Control, check this one for priors. Checking database for records. 84, no infractions on record. Jó. Engedd. Mi történt? Valami történt? Hol lett Kelly? Amott. Miért fut amott? Hova ment ez a hülye? Igen? Mit csinálsz? Can I have a unit to respond to snatch theft on Valami történt. Port Hollow Hill? Valami történt. Valami történt, futni kell, menni kell. Mindenki azonnal álljon meg, mi történt. Halt! You, stop there. Ez mi? You have the right to remain silent. Ó, rabolgatni akarunk, rabolgatni. Dispatch, I need an ID check. Affirmative, stand by. Rabolgatunk, nagyszerű. All clear on that search. No criminal history. Ó, kábítószer. Ajjajjaj. Birtoklás el. Mi? Ha? Volt egy kés is önné, igen, azt főszedtük. Ó. Ez a papírmunka delegálás. Ja, aha, értem. Jó. És valaki vigyen be tégedet, jó? Én ilyenre nem érek rá. Jó napot, uram! Control, check this one for priors. Received. Checking now. A baj? Parancsa ez gondatlanságból elkövetett emberölés. Kérem a szét a karjait. Találtunk semmit. Aha, szóval akkor nincs bekapcsolva nekem ezek szerint. Igen.
Jogos bűncselekmény. Mi ez? Joga... mi? Ha, ez. Jó? Letartóztas. Ó! Halló. Don't make it worse for yourself. We have units on standby if required. Az mekkora teperés volt. Nem sikerült, jól van béna, vagy? Nehogy már kocsit lopsz! Hát, hogy lesz itt egy kis gond. Suspect vehicle last spotted in Brookhaven. Gyere már! Eltűnt. Elment. Hol basszódjál meg? Basszom. Elszökött. Meglépett. Ezzel megbüntetek mást. Dispatch, I need an ID check. Elszökött, basszom. Checking database for records. 84 individual is a known felon. Nincs nálad semmi. Hát azt mondja, hogy betörés. Ez is. Hát nem hiszem el. Hey! Állsz meg, anyátokat. What do you need? Wait there. Arrest him. You have the right to remain silent. Hát jó, akkor meg rád verünk egy... ilyet is. Még valami esetleg? Jó. Kísérő, vigyen be téged a hóhér. Szép, köszi. Ez a nő itt nekem gyanús. Jó napot kívánok. Dispatch, I need a warrants check on an ID. Affirmative, stand by. 84, no infractions on record. Köszönöm. Hol volt ez a beállítás? Engem ez így idegesít. Játék. Nehézség, súgó, kamera, párbeszéd folytatás. Jelző? Ez a felbontás. Még egyszer, nehézség. Analitika, engedélytem. Valahol szóval, hogy be volt nekem kapcsolva, amikor játszottam először ezt. A napot kívánok! Central, requesting a 1029 on the subject. Checking database for records. Nothing flagged in the system. They're clear. Rendben, köszönöm. Egy gyanús volt nekem. Álljál meg! Control, check this one for priors. Received. Checking now. All clear on that search. No criminal history. Rendben. All units, we've got a 911 report of a 1031 burglary in progress in Litchfield. Valahogy lehetett hívni. Várjál. Kihívás opció. Fogadás. Easy, automatikus. Ezért van, hogy valahol volt ilyen. Így. 10-4, request for backup acknowledged. We've got a chase!
You have the right to remain silent. Uram, ön le van tartóztatva. Jogában áll mindent elmondani. Bármi, amit mond, visszakísérjük. Just relax, will you? Jó? Csak hogy tiszta legyen az eset. Jó? Uram. Dispatch, I need an ID check. Ja, és meg is vannak a szobás. Checking database for records. Így egyszerűbb a játék. 84, no infractions on record. Maradhatunk itt. Hát mondjuk itt mondjuk rohadtul nem látok semmit. Control, check this one for priors. Agresszívnak tűnik. Received. Checking now. Nothing flagged in the system. They're clear. Én ezért átmutatom. Hopp, egy rugós kés. Hoppá, hoppá. Hoppá. Hoppá, illegális fegyver abban a pillanatban. Jó napot kívánok. Mondtam, hogy ön gyanús nekem. Jó napot kívánok, uram. Dispatch, I need a warrants check on an ID. Affirmative, stand by. All clear on that search. No criminal history. Ha? Hát azért nézzük át ezeket a zsebeket. Hopp, hamis égszem. Ajjajjajjajjaj. Mondtam, hogy egy gyanús én nekem. Forduljon meg. Hát már önér is jöhetnek. Köszönöm szépen. Nem szeretnél? Bizonyíték, hopp, vegyük föl, vedd föl, csak álljuk oda úgy, hogy föl tudjam venni. Látom, hogy kék vagy. Na végre. Na. Multiple reports of a 1034 street brawl in Chinatown. Halt! Affirmative, backup is inbound. Abban a pillanatban Döbrői. Megyünk is a hívásra. Verekedésre hívtak ki minket. Már jövünk is. Egy csókolom, jó napot. Hopp, egy lépcső. Még egy lépcső. Got eyes back on our target. Don't let him get away. Suspect is fleeing on foot. Stop there. All right, punk, that's We have enough. units on standby if required. We got you, scumbag. Állj már meg. You, stop there. Ups. Szerintem mellé lőttem egyet. Ez se talált. Halt! Hát mi az Isten, nem bírom eltalálni. Na végre egyik megállt. Jó, You have the right to remain silent. A másik még fut, a másik még fut. You're coming with me. You're out of options, dirtwad. Na végre. You have the right to remain silent. Gyerünk.
messze van a haverja. Jó messzire futott, bassza meg. Atya ég, nem atya ég, bazd meg, hát hol lett a másik? Hol lett a másik? Ezt már letartóztatta a kollégám? No, vagyis megfogja? Nem, itt van. Hallod, de mit csinálsz, te idióta? Hát itt volt a másik. Hagytad elmenekülni? Vagy mi a pecsöm? Ó, édes Istenem, te szerencsecsomag. Bazd meg! Hát hova lett? Central, requesting a 1029 on the subject. Received. Checking now. Search returned with an active warrant. All right, I'm beat. Go to your desk to end your shift. Jó, térjek vissza a rendőrségre. Akkor én viszlek. Move along. Acknowledged. Hol a kocsi, amit kértem? Hol tette a kocsit, amit kértem? Itt van-e? Gyere, te idióta! Whoa! Oops! Break! Ugrás sikertelen. Odej báne. Quit struggling. Na, haladjál befele szépen magadnak, nem ellenkezünk. Na, kész. Adjuk a bizonyítékokat. Ó, 3-at is találtunk. Crimson el. Jó. Na, és akkor innentől kezdve rossz magatartás. Milyen rossz magatartás? Kikérem magamnak, a civil ugrott elém. Azaz. Jó van. Hello. Őrétes. Meg lesz a 3. szint is. Megkaptuk a pláza területét. És ilyen szarul végeztünk, nagyszerű. Mondjuk ebben a játékban nehéz jó eredményt elérni. Bürokrácia mindenütt. Listen up, everyone. Before you get to your regular assignments, we have a special guest who needs our help. And Spencer Eye Shop, madam. oh, my mistake. Spencer I. Sharp. Mr. Sharp is the curator at the Averno City History Museum, and he's got a situation on his hands. Hello, officers. I come to you with news of a serious crime. Several artifacts from the museum have gone missing, 20 in all. They stole them out of the exhibits? Some, yes. About half were stolen from out in the open. The rest were taken from our vault, which means that whoever made off with them knew what they were doing. Got any suspects?
I have no earthly idea who would do such a thing. And to tell you the truth, I'm more concerned with finding the lost items than I am with apprehending the culprit. Okay, you heard the man. Keep your eye out for any of this stuff as you move around the city. Then bring it in, get it to Eugene, and we'll send it back where it belongs. Thank you, officers. Averno City's legacy depends on you. Another day, another dime. Hopp, elfelejtettem, hogy le vagyok némítva, és föl se tűnt, hogy nem hallom a saját hangom. Bunkok! Senki nem beszélgetett velem. Nézzük egy fegyvercserét. Igen. Ha már nem cserélünk fegyvert, mert az lesz a baj. Unit 84, investigate a suspicious object that has been observed at the rear of the ACB bank. Lettem. Indulunk. Central, we've located the item. Property of Averno Museum. Doesn't look particularly dangerous. Looks like we need a 4-digit code. Amikor találsz egy széfet, a kódhoz szükséges infókat kezelned vannak. Egy olyan sorozat, mint az 1, 2, 3, 4 túl kiszámítható lenne, de mi a másik oldala? Mi a másik oldala? Így 3, 2, 1. Igen. Mert is a bátorság szimbóluma, megtaláltad a egy kulcsot. 1 a 20-ból, nagyszerű. Jó, hogy ezen a körzetön kell amúgy is tevékenykednem. Jó. Akkor ma mehetünk is. Kiskezét csókolom. Ember van állva? Dispatch, I need a warrants check on an ID. Gyanúsan viselkedik. Checking database for records. 84, no infractions on record. Azért én átkutatnám. We'll take that. Ajajajajaj, hamis cuccok. Ajaj. Why'd you arrest him? Ja, hogy nem köt volna letartóztatni, csak megbüntetni? Jó, hát akkor vigyétek be. Hopp, egy járdán parkolás. Nem főtörni akarom. Túl közel keresztül, járdán. Attention units, we have reports of a street fight occurring in Chinatown. 84, Adam, show us handling. Megint verekedők? Ha ketten vannak, azt ma nem szeretem.
Menjünk. You, stop there. Chase him! All right, punk, that's enough. 84 Adam, we have backup in your vicinity. What do you De need? miért utánam futsz, te debil? Miért nem a másik után? You have the right to remain silent. You got this, kid? És a másik hova lett, te hülye? Mert ezután futó te is. Én utánam győz, bazd meg. Looks like we lost them. Igen. Idióta. Utánam futva. Requesting a 1029 on the Ott lehet subject. ennyire egy barom valaki. Affirmative, stand by. Fisz szétrúgja a All seggemet, vagy clear mi on van? that search. No criminal history. Good catch. Ó, lőfegyver. Nagyon jó. Vigyen be téged a hóhér. Itt hadnálak, ahogy a picsába legszívesebben. At my location. Copy. We are observing an individual illegally dumping trash. Copy that. Suspect vehicle was last seen in Central Plaza. Suspect vehicle identified in Litchfield. You're too far away. Suspect vehicle was last seen on Fenwick East. Ne kérjünk segítséget. Dispatch, we need backup here. Understood. Confirmed. Spike strip deployed. Suspect vehicle last spotted in Bakersfield. Beleszaladsz végre? Csak nem. Suspect vehicle identified on Fenwick East. You're too far away. Surrender now. Ott le kellene valakit? Nem. Suspect vehicle last spotted in Bakersfield. Get tighter to the suspect. Suspect vehicle was last seen in Mercer Heights. Nem bírom elkapni, bassz meg. Surrender now.
suspect vehicle was last seen on Fenwick East. Persze meg kezdje el futni is. Azaz a... Hát szarügy. Hold still, damn it! Előtt a kocsi, bazd meg. Oh, it's like that, is it? Dispatch, 1053 with a runner. Dispatch to 84, message You have the right to remain silent. Hú. Hopp, egy bizonyíték. A pajtás, gyere velem. Quit struggling. Control, check this one for priors. Súlyos testisértés, autórablás, cserbenhagyásos gázolás és 4 kevésbé Nothing súlyos. flagged in the system. They're clear. Ah, contraband. Mondta, amúgy részeg vagy azon kívül, hogy kábítószer feszítő os... Ó, és még részeg is van, hát teljesen jó. That explains the driving. Na, gratulálok, barátom. Csáva. Nekem ez a zöld autó gyanús. Control 84 requesting a plate run. Affirmative, stand by. 84, individual is a known felon. Positive plate check. Let's bring him in. Szállják ki. Nem azt mondtam, hogy fuss-e. Assistance is available. You have the right to remain silent. Just relax, will you? Utólépésben egy kicsit, jó, légy szíves, húzzál bele. A kis pajtás. Dispatch, I need an ID check. Gépjármű Checking lopás. database for records. Ej. All clear on that search. No criminal És history. ki? Ha már loptad a járművet, hát abban benne valami, még rád lehet verni. Good catch. Szia, facsi! Na, akkor mivel a lopott járműben találtunk még fegyvert is. Ja nem, bocs, kábítószer. Teljesen jó. Esetleg ittál. Ez nem, jó van. Okay, they're sober. Haha, köszi. Vigyenek be tégedet. Gyere már te, pémpöcs. Hello, mit csinálsz? Available radio cars. We have a 1031 burglary reported in Chinatown. Nothing flagged in the system. They're clear. Central, we'll take that. Control, we are searching the vicinity. They're trying to get away. Chase him! Álljál meg, te rühes. Álljál meg! A rendőr nevében megáll. Units on standby if required. Anyádat, te gyorsan futsz. Hold it. He's running. Take it easy. Állj már meg! Eredetileg angol.
Ahogy elkezd lopni nekem azt a kocsit, már megverlek. Basszod meg, ugye marra fog. Na jó van aztán. Na! Hát nem bírom elkapni. Törvény nevében álljon meg. De most miért nem veszi elő? Állj már! Hát de... All right, that's enough. Eredetileg amúgy angol nyelvű, de hát a gépi magyarításoknak jó voltából. Ups! Majdnem civil találtunk-e? Don't make it worse for yourself. Állj már meg, hát nem hiszem el, hát meddig futsz. Nem bírom eltalálni, ez messze van, basszus. Hey! Take it easy. Nyugi, nem fog fájni! Szépen bírom eltalálni őt. Hogy csapna el téged valamelyik autó. Komolyan. Hey, fogd meg! Na menj a nyárba. You're out of options, dirtwad. 10-4 units on their way. Na, mi lenne, ha mondjuk beszállnák autóba? Csoda mi? Elment. Hol van? Most hol van? Hova lett? De most miért ugyanoda mutat nekem vissza? Vagy most mi történt? Ne törtem a játékot. Most nekem totál más irányba mutat a játékot. Most hova menjek? Csak azt mondja, hogy jöjjek ide vissza. Miért? Oké. Visszajöttünk ide és hirtelen egyben megjelent a csávó, akit üldözök. Get closer! Megint eltűnt. Ott van. You're too far away! Jó gyorsan, bassza meg! Jó gyors kocsit választok. Megint eltűnt az Istenit. Na most már erre ment. Jó kérdés. Szerint arra ment. Reméljük megtalálja. We need to find that suspect. Watch out! That's our suspect's vehicle. Megvan. Megint elvesztettük. Megvan. Jövök. Jövök. Üldözzétek, jövök. Valaki. Bocsi! Hirtelen ennyiben nem láttam, hol valaki. Azt hittem lekanyarodott. Még itt látom is lekanyarodott. Na és itt merre? Merre? Arra ment. Bassza meg. Reméljük, hogy ő még őt üldözi. There they are! After that vehicle! Nem bírom őt utolérni, azt ki annyi kocsit választok. A hülye volt. Ha messze tart tőlem az üldözés, és sose fogom utolérni. Hát most való itt jön. Állj meg!
Habozoljátok! Ne engem! Ember egyszer elkaplak. Lepuffantalak a francba. Ez az garambózott. Te ne fékeljél be, te pöcsön! Close the gap, Boots! Megint elveszítettük, de jó! Nem tudok rá valamit, nem tudok lekérni semmit. Leamortizált már nem tudom hány rendőrautót. Megvan. Én nem menekültem. Assistance is available. Na most rángetsz, na most faszolsz. We need some backup. Dispatch to 84, message received. Get closer. Azt a kurva életbe, hogy a fát találom. Az a baj, már minimappon nem látom, hogy mi történik. Rossz utcán vagyok. De még nem baj. Most már baj. Oops! Get tighter to the suspect. He's crashed. Megvan. Hook 'em and book 'em, kid. You have the right to remain silent. All right, that's enough. Nem tudom miért menekültél, bazd meg ennyire, de... És ki a kocsit, jó? Hát úgy azért ezt úgy átkutatnám, ha lehet. Nem? Lehet? Tudom átkutatni, de várjál, mindjárt átkutatom én ezt a rohadt kocsit, várjál csak. You waiting for a written invitation? Nem tudom kitolni a seggét, bassza meg. Szerencsétlen. Nem utasd a papírokat. Autórablás, betörés, letartóztatás, elmenekülés, gyorshajtás. 84, no Kurva jó volt. Nem vagyok jó, hidd el, ezt nagyon szarul csináltam. Ez most nagyon szarul ment. Ó, még ittas is vagy. Got ourselves a drunk driver. Ugye van egy ittas sofőrünk. Remember, you can search suspects' vehicles for contraband. Jó, tudod mit Grab it up, partner. It's beer a o'clock. kollégák kocsiját most meg. Látom, ott amortizáltam. Szállj be. Ez az. Legalább 2 rendőr... Mi? Ez engedély nélküli kurva. Jó, szálljál ki, légy szíves. You got this, kid? Revelem. Tudom, miért nem engedély, hogy beszálljak? Hogy az a kocsit használhassam. Megyünk a sajátunkkal. Gyere te idióta! Nem, veled is csak... Hogy átkutatnám ezt a kocsit, ha lehet. Hölgyem, megyen odébb! Ja, nem tudok kitolni. Mind the civilians. Tudom nyitni? Nem. Jó, oké. Akkor ezt nem lehet kinyitni most már. Jó, menjünk vissza, mert most már csesztetni fognak a túlóra miatt. Bocsi! Mikor látnák is valamit, mennyivel jobb lenne.
helyzet, facsi? We have a dope slinger out of city. Affirmative. Nem nagyon érdekel. Getting shot at. Én lejárt a műszakom, szavasz. Lövődöztek, ahol akartak. Ja. Mentem. Menjél már, hát nem látod, hogy villogó rendőrautója? Mondjuk látod, nem látszik, hogy villog, már annyira össze van már törve. Just relax, will ya? Egy órája kipróbáltad? Jó játék amúgy, nekem tetszik nagyon. Csak annyi a gépi magyarításról szedtem le hozzá a magyart. Amúgy igen, egy kicsit nehéz a kameraszögei miatt irányítani meg minden, de úgy zseni. Arra prológusig eljutottál? Vagyis azt megcsináltad? Ez kb. Az volt egy olyan 1 óra. Na. Rossz magatartás, 260 XP. Városi tisztogatás, városszerte kezdeményezés, amely a szemetelés és graffiti szabályosság összefogad a város elérhető műszak. Jó, köszi. Tényleg a pontokat be kéne váltani. És csak büntetni mentél. Én első részt megcsináltam. Hát már igen, első részt megcsináltam, de mondjuk már 2 órája megy a stream. És nézzük a legkevesebb pontot, az milyen üldözés volt. Ja, levontátok a kocsi javítást a pontjaimból, vagy mi az Isten? Na, mi van? Már még mit akarsz? Cordell, you busy? Igen. Csúnya az arcot, foglalt vagyok. What do you need? I have an undercover assignment for you. Fedett megbízás. We're getting reports of street races happening across Averno. Same cars keep showing up. We're pretty sure it's some kind of organized group. If they're flouting the law to race like this, we have a feeling they're up to a whole lot more. I want you to keep an eye out, and if you can, work your way into their outfit. Stay incognito, gain their trust, see what you can find out. You got that? Értettem. Yes, ma'am. Akkor voltak éppen a 2 nagy lövöldözéseid, meg mindenek meg voltak. Hát, megyünk ide. Come on, kid. Let's roll. Ja, várjál, pontok. Eredmények, nem? Bandák. Nem? Fej. Igen, ez kell nekem. Na, azt mondja, hogy fizika. Mi van itt? Jármű. Igen, járműve, léci. Állj, miért álljak meg? Megálltam, tessék, állok. De amúgy gyűlök, de igen, miért álljak? Nem szeretnéd látni tovább, hogyan halad a történet? Még egyszer, hogy csináltad? Mit? Ja, H betű. Erre gondolsz? Megnyomtam a H-t. Mint Hugo. Itt van térkép, kézikönyv, statisztika, sikeres hívások 17, gyanúsított letartóztatás 15. Erre, igen. Mi? Maradjak itt. Vagy mi? Mit akarsz? Mit akarsz tőlem? Igen, H betűt kell megnyomni, mint a Hugo, de hülye, meg összes többi, tudod, ez a középet, ez a gomba, G még a J között, az Y meg a N fölött, alatt fölött.
Ez a fejlesztést kerested. Fejlesztések, tessék, itt van. Van harci, rendfenntartás, összes többi. Igen. H betűt megnyomod, és akkor itt vannak a TV. Most már megyek tovább, jó? A helikopteres volt a kedvencem. Azt mondja nekem, hogy micsoda, oké, te vezetsz. Én újoncként, hát mondod, te hülye vagy. Hogy keres egy járműautót. Tessék, kerestem. Na gyere te, idióta. Nálad is ilyen hülye volt a társad, amúgy? Mi van? Ja, becsön van. Bocsi. Olyan gondod van? Rendőr vagyok. Na, de amúgy van szerelő is. Tehát járőrözés közben is tudsz szereltetni. Vagy mit vagy-e? Hú, ez a kameraforgatás, ettől, hogy vértés kapok. Taking their dirt nap, Crimson Serpent's got a shot at the top. Who would have thunk it? That Charles Wong's been around the block. Guns, trafficking, gambling. Never got as big as the AG, but he runs a serious operation. And yeah, we've one to watch. She's got fire in the belly, and no mistake. And I got a feeling she has a friend or two in uniform, if you catch my drift. Egyenruhában. Oh. Oké. Igen, és most mi? Van már két bizonyíték. Ja, már van két bizonyítékom ott elleni. Jó van. Na. De szállj már be, te szerencsecsomag. Istenem. All units, we've got a 911 report of a 1031 burglary in progress in Chinatown. Ne kezdjen már futni, az Isten áldjon meg. We have units on standby if required. Meg vagy. You have the right to remain silent. Gyere pajtás, megyünk vissza. Állj már, menj már innen, te hülye. Hopp, egy bizonyíték. Na, személyigazolvány. I need a warrants check on an ID. C-vel. Amúgy lehet írja, hogy mivel kell ráugrani. C-vel. Vagy legalábbis nekem arra van állítva. Egy kicsit átállítottam a billentyűzetet amúgy. Mi van? Sőt, még azt is bekapcsoltam, hogy ne kelljen kiválogatnom, hogy mit szeretnék vele csinálni, hanem egyből kiírja a büntetéseket neki, meg minden. Történik semmi. Central, requesting a 1028.
Checking database for records. All clear on that search. No criminal history. Járban parkolsz? Dispatch, I need a vehicle registration check. Affirmative, stand by. 84, no infractions on record. Én hallok egy riasztót. Evasive maneuvers. Armed burglary in progress in our patrol sector. Roger that. Suspect is down. One dead. Cover the body. Where'd they go? He's shooting! Got eyes back on our target. Reach for the sky. Take him down! Lelövöm a társamat így. Ne szálljonálok! Majdnem meghaltam. Take him down! ACPD, drop it now! De ne kéne húznom, de kurva gyorsan. Mi lenne a legugónál? Central, suspect is neutralized. Lehetne hívni esetleg? Erősítést, köszi. 84 Adam, requesting backup. Acknowledged. Shots fired! Ezt letartóztatom. Book 'em, Dano! You have the right to remain silent. Kap. Barátom. Hát te most pórul jártál, de kunyán. Elveszem a fegyveredet. Dispatch, I need an ID check. Affirmative, stand by. Search returned with an active warrant. Well, looky here. Néni, miket találunk itt. Mit szólsz mondjuk egy letartóztatáshoz? Akkor vigyen téged be valaki. Akkor még itt van még egy ember. Egy fegyver. Két fegyver. Egy test. Jó behajítottam oda. Még egy test. Gondolom a kocsik nem átkutathatóak. Jó. Any available units. Street vendors are reporting a possible narcotic sale in... Hogy a viharba ne, már megyünk is. Bakersfield. De mit csinálsz? 84 to control. We have a vehicle accident in my 20. Copy. Copy that. Control, we're on it. Jármű Control, baleset. check this one for priors. Jó, oké, akkor most ezt Received. Checking now. Kettem, Nothing hol a flagged in the másik? system. They're clear. Fújnád, légy szíves. De most mi van? You have the right to remain Most silent. miért tartóztatlak le? Hello? Dispatch, I need a warrants check on an ID. Checking database for records. Hát a csávó simán kiszállt a kocsiból, és elkezdett Records indicate elsétálni. prior criminal activity. Fegyver van nála. All right, that's enough. We have units on standby if required. Asszapó, hova szaladsz, hülye gyerek? You have the right to remain silent.
Azt mondom, hogy letartóztatlak, akkor letartóztatlak, te idióta. Figyelj téged valaki, jó? Haverodat meg mindjárt intézem. Nálad még ott tartottuk, hogy nyisd már ki, légy szíves a kocsi hátulját. Hogy vizsgáljam. Good catch. Jaj. You just gonna leave him there like that? Barátom. Rossz kabát volt rajtad, ez a baj. Ma innen láttam, rossz kabátban vagy. De ez volt a bűnöd, rossz kabátban voltál. Ne ugráljál, bazd meg, gyere! Ja, szerinted ő rossz helyen áll? Close, but no cigar. Nem. Check your handbook. Hoppá. Pedig azt hittem. De ő igen, ő tuti rossz helyen áll. Bingo. Neki visz a kocsinak, betartóztatlak. Multiple reports of a 1034 street brawl in Springwood. He's shooting! Whoa, we can't use lethal force here. Ne kezdj el futni, légy szíves, ne kezdj el futni. Assistance is available. Nem is láttam, hogy lövök. Na, meg vagy. Jogában áll hallgatni, bármi, amit mond. Az nem tudom. Várjál? Eldobtál itt valamit? Nem? Akkor csak sétáljuk vissza a haverodhoz, jó? Na, utólépés 1-2. Nem érünk rá egész nap. Jogi címben megvan a haverod is, nem kell félni. Tudjuk, hogy verekedésből még kellett meghalni a barátodnak, azt nem tudom. Ó, ja, most sem tudom. Emlékszek. Ha van itt egy lőfegyver. We've got a fatality here. No. Control, check this one for priors. Affirmative, stand by. 84, no infractions on record. Bocsi, itt vagy még? Akkor mutatok mindjárt még valamit. Nem? Már ezt tedd le? Mondom, tedd el a fegyvert. Hogy is csináltam? Nem ezzel nem tudom mutatni. Azt is be lehet állítani nekem, mert gondolom neked akkor úgy volt, hogy te neked kellett megnézegetned, hogy mit kezdesz a jó madárra. Dispatch, I need an ID check. Checking database for records. Nem is tudom, szóval hol kellett most így hirtelen átállítani. Nothing flagged in the system. They're clear. Itt tudod, itt vannak ez a papírmunka, meg minden ilyenek. Én megpróbálok valakit keresni, akinek ezt meg tudom mutatni neked, mert be lehet állítani, ne kelljen bele baszakodnod. Nem csak egyszerűen megcsinálja magától. Nekem van All units, multiple sightings of a vehicle drifting between lanes on Fenwick intersection 3. Right, is that gunfire? Valaki lő. Kérhaszt lő engem.
Central, we got a trash Azt mellé tosser. engem, vagy mi? 84 received. Support Valaki lő. standby. Getting shot at. Nem tudom, valaki lő. Jó napot, Dispatch, uram. I need a warrants check on an ID. Affirmative, standby. 84, no infractions on record. He's crashed. They've ditched the vehicle. Affirmative. You have the right to remain silent. Tudom, hogy valahol át lehetett állítani neki, olyan micsodázom, csak mindjárt próbálok rájönni. Ó, alkohol. Ajajaj. You're gonna DUI to that charges. All right, that's enough. Igen, elbetű. És kihívás opciók. És itten ezt a szabály. Automatus vagy kézi. Át kell tenni automatára. Itt, ha így állsz vele szembe, akkor kell nyomni egy elbetűt. És akkor automatikusan írja be itten az, hogy a szabálysértéseket automatikusan kitölti. Next time, search their car for contraband. Az, hogy kilövődözött rám, azt most nem tudom. Hogy elnézem, azért jól összerondították a dolgokat. És szép tiszta a járművünk. Egy gyanús vagy nekem, barátom. De egy gyanús, meg így hívás. 84, Adam, show us handling. Itt a gyors kocsit választott, ez megint így fog üldözni hónap utánig. Menj már előlem! Szirénázó rendőrautó jönne, az meg. Ne oda húzzatok be, bazd meg! Idióták! No, ne oda húzzál be. Suspect vehicle identified on Apollo intersection 7. Mondom, ezt a beszédet én átettem Q betűre például, hogy könnyebben kezembe essen. Assistance is available. Dispatch, we need backup here. Roger. Ha! Húzz vissza. Spike strip deployed. Hallod, hogy lyukos kerekekkel is gyorsabb minden. Suspect vehicle was last seen on Apollo intersection 8. Suspect vehicle last spotted in Sentinel Square. Units on standby if required. 1054 civilian casualty. Roger that. Suspect vehicle identified on Electric Avenue. Surrender now. Suspect vehicle was last seen in Jonasville. Don't let him get away. Suspect is on foot. Received. Hát persze, kezdj el futni. Az az a... You have the right to remain silent. Köszönöm, kolléga. Control, check this one for priors.
Autórablás, cserbehagyás és gázolás, letartóztatás, elkerülés és 2 kevésbé súlyos. Hát ez szép volt, köszönöm. We'll take that. Ó, feszítővas is van. Még autórablásnál nem is csoda. Okay, they're sober. Jó. Ezt még nem járt le a műszakon. Kérünk egy másik járművet. Ezt is elbetűvel lehet amúgy. Nyomsz egyet és akkor tudsz egy új járművet lekérni. Műszakot hamarosan véget ér. Ér vissza a járószolgálatba. Nem vagy az én körzetemben, nem érdekelsz. Az mi? Ez mi mindig itt áll? Szevasz, haver. Akkor gyere, beviszlek én, hát most. Szóval valahogy itt felejtették a többiek. Shift's over. Yabba dabba do. Yo. Central. Requesting a 1029 on the subject. Affirmative, stand by. All clear on that search. No criminal history. Oké, gyanús volt, hogy fut. Na gyere velem. Just relax, will you? Örülök, hogy tetszik. Pillanat. Bocsi, csak azt hittem kopogtak. Valaki zörgött. Na. Mentünk a bizonyítékraktárhoz. No, szereztem négyet szereztem ellene, el lehet kapni. Ez az, összejött a 4 pont. Na. Ó, rossz magatartás, hogy csak 90-et ment le. Megkaptam egy új járművet, azt hiszem ez volt a gyorsabb, nem? De nem tudja már. Ó, még egy szintlépés. Éjszakai biztonsági projekt, de jó. Még egy pont.
Még egy terület. Jó, akkor nézzük. És így is majdnem az utolsó helyen végeztünk. Nagyszerű. Na hát azért ez több mint egy óra játék, mert nekem 2,5 óra volt idáig eljutni. Cordell, nice work out there. We got enough evidence to give Weaver her day in court. Antonio got in touch. Says he's gonna call the payphone. Why don't you go talk to him for me? Miért nem beszélsz vele helyettem? Hát kösz szépen, rohadjál meg. Várja? Pontok, ezt mindig elfelejtjük. Vagy? Te. Na, azt mondja, hogy mi kéne nekem? Mi? Hát mondjuk ez egy cheat. Ha gumijait kilukadnak, automatikusan újra fújódnak. Hát azért ez cheat, szerintem. Legyen ez. Maximális állókép. Legyen akkor ez a lefoglalt. Jó. Figyeld, ha gondolod, most is be tudlak csatlakoztatni. Ha akarod, mert oké, most nem fut a DC, de be tudom. Ha esetleg érdekel. Vagy nem? Oké, mindegy. Gyere már, te sűt hal. Nem játszom most, mert asszonyjal van dolgunk, úgyhogy hétvégén nem hiszem, hogy fogok játszani. Nem villogva jövök, akkor nekem jön, baszki. Hihetetlen. I got a tip on Weaver. She's on the rooftop on Portolo Hill, right by the gas station. Better get there quick. Azt mondja, jobb, ha gyorsan oda megyünk. Hát ha azt mondod, hogy jobb, ha gyorsan, akkor arra... It give you anything? Weaver's at a rooftop on Portolo Hill. We have to go right... That's great, kid. I'll call it in. Dispatch, give me Lee. This is Lee. We know where Weaver is. Rooftop on Portolo Hill. Heading there now. 10-4. Great work. We're on our way. Squad car. Looks like someone beat us to it. Hogy az még nincs itt. Hát szerintem gumibotra most nem annyira lesz szükségünk. Ja, most hozzám kell összetételeznem. Jó.
Hova kell menni? Bűnözés elszabadult. Tudom, rajta vagyok az ügyen. Ilyen beszólást. Nem arra. Appreciate the donation to my retirement fund. So yeah, the department's starting to build a pretty serious case on your outfit. If you guys keep leaving loose ends, it could get rough for you. I'll tell Popov to tighten things up. Anyone new in the department I need to worry about? Nah, just a rookie. Remember Chief Cordell? His... More cannon fodder. Love it. Ott a tégla. Igen, igen, ahogy írod. Hey, who the hell is that? Christ, it's the Cordell kid! Hello, szia! Igen, nem tudlak? Miért nem? Jaj, ne, jövök! Jó, ez nem történt meg. Rohadjál meg, haver! Hát de oda ugorja, hülye. Majdnem meghaltam. Meghaltam. Segítség! Ez mi volt, basszus? Ja, hamarabb elkapom. De nem tudom elkapni. Ja. Húj! Mi lenne, ha elbújná? Csoda mi? De! De kapják most. Police officer, no one move. Annyi fegyver. Erre ezeket nem lehet használni. Na jó, menjünk, mert megint az lesz, hogy lemaradok a csajról. Jaj, megvártál? De rendi vagy. Ott rossz gombot nyomkodok. Én vagyok az erősebb, de hogy bár bazd meg faszi vagyok a kurva életben. Ugye lehajítom őtet. You have the right to remain silent. Hey, Cordell, look who the cat dragged in. Officer Choi. Choi tisztet. Come on, Kelly. I thought cops were supposed to stick together. And I thought they weren't supposed to take kickbacks from crooks for inside information. Hölgyeim és uraim! Meglettek a bűnözők. Igazoltassuk őket. I need a warrants check on an ID. Received. Checking now. One perp coming in, dispatch. Search returned with an active warrant. You got this, kid? Nem.
Jól van, csak kísérni lehet őket. Jó van, hát akkor bekísérjük, ennyi. Get the perp into the car. Azt hittem, őt is lehet esetleg igazoltatni még minden. Elkaptuk, igen. Szia, Geri! Mindig így köszöntök mindannyian. Oda néz, facsi! Hát hozza magától, bazd meg! Hát észhőt ért az öreg. Mi a helyzet, Geri? 1000 éve. Fuck. Légy szíves, add át én nekem. Quit struggling. A letartóztatásén mennyivel szebben fog látszódni az, hogy én írom alá. Nincs semmi jó köszönés, hát hallod? Nem tudok semmi olyan, nem tudok olyan alert ilyen köszönősre. Come on, Daniel. Majd keressek neked egyet. From the rank and file, but you know better. I was working undercover. Edett ügynök voltam. Don't try to feed me that, Troy. When Cordell found you, you were delivering our info to the Crimson Serpent. So I could prove they're dirty. This may come as a shock, but we already know the Crimson Serpent commits crimes. Now we just know they commit them with your help. Köszi a szívrohamot, Geri. At least I won't have to call you that much longer. Don't do this. I have information to trade. There's a Igen, shipment szándékosan hangosabb, ha ti is megjegyetek. From where? Ez jobb lett volna, az. I'm not sure, but it's coming in at the docks. Oh, it's good to know a ship is going to come through the docks. It's supposed to be the biggest one they've had all year. Pavlov is overseeing the drop personally. Now there's something we can chat about. Thanks for your work today, Nick. You can go ahead and punch out. Amúgy nem tudom, Fanni nem így köszönve nekem. A kígyó méregtelenítve. Újabb bűnbanda rogyadozik. Wyfer kapitányfő letartóztatva. Ó, és előkerült Dimitri. Beszélj meg tanulni, oké. Kéne inkább vizet hoznom, mert már kiszáradt a szám. Játszottam volna amúgy veled, tehát mondtam volna, hogy mehet a farming szimulátor, de őszintén lemondtam, mivel én nekem is sok volt a dolgom, meg minden, meg te voltatok, lemondtam előfizetést, úgyhogy így kicsit mellé lett lőve most a dolog. It's time to get moving on the jawheads, Cordell. Let's start with how they What can you tell me? They're garden variety punks. Wannabe revolutionaries. Heads full of garbage and faces full of safety pins. Christ, I'd rather deal with hippies any day, and I frickin' hate hippies. Along with the love of terrible fashion and music, seems they've developed a taste for armed robberies, assault, and smuggling. You name it, there's probably a lowlife doing it. How's the investigation going? Well, they're not exactly hiding what they're up to. We just need enough evidence to make the charges stick. The chief said he was going to help me out with some personnel, but then we all have to start somewhere. I just don't know why it has to be on my case.
Until recently, the Jawheads were a bunch of disorganized small-timers. Something changed when they crystallized around this band Caviar Lockjaw, or as I like to call them, Audio Poison. The band's been an effective recruitment tool. Now kids are lining up to get a taste of living dangerously. So our first order of business is to take them down. I want you... No, hát akkor folytassuk. Ja, vissza kéne menni fölvenni valami melót. Na, mik vannak, miből lehet válogatni? Mehetünk gyalogosra, parkolóórázni, jármű vagy jármű. Legyen most egy gyalogos. These streets won't clean themselves. Meglássuk abból, mit tudunk kihozni. Mi lenne, ha kipróbálnánk a... Acknowledged. Járműcserét akarok, nem lehet? Nem enged járműcserét. Ami volt, gyalogosat választottunk, ugye? Jó, hát akkor mi van már? Ja, gondolom megint infózás. Loitering activity in this location. Acknowledged. Yo. Copy that. Central. Requesting a 1029 on the subject. Checking database for records. 84, no infractions on record. Még hova szalad már megint? Nem, te hova mentél? Ha? Mi van a kezedbe, te hülye? Normális vagy? Vagy itt a szemét, amit eldobott? Láttad? Fogta magát, az elszaladt és micsoda sokkolóval vigyünk vissza a kezébe. Mit láthatott ez a Looks like your hülye? buddy Choi's in a whole mess of trouble, huh? In my experience, it never ends well for Dirk. Gun running is Crimson Serpent's specialty, so dollars to donuts, that's what's in that shipment. I bet you 50% of the weapons in Averno came from those guys. On the plus side, you stop this shipment, you take away firepower from crooks all over the city. Popov's the real deal, though. He's gonna be a hard nut to crack. I'll keep my ears out for any more info. Kösz az infót. Jó, hogy jössz, éppen megyünk. Jó napot! Dispatch. I need a warrants check on an ID. Agresszívnek tűnik. Affirmative, stand by. Vajon miért? Nothing flagged in the system. They're clear. És légy szíves. Jó, rendben, köszönöm, viszlát. No. Azt mondja, hogy nézzünk körül itten. Vajon ki lehet gyanús? Ki viselkedik gyanúsan? Ott van, ott vegye. Azt tudja, hogy micsoda. Figyeld, a hátán ott van a kígyója. Állj meg, légy szíves. Hello. Dispatch, I need an ID check. Received. Checking now. Records indicate prior criminal activity. Hát, másodfokú gyilkosság. Hoppá. Minden bizonnyal, csak még ki kéne találni, hogy mit. És mikor. Akkor mindenkinek jó, mondjuk. You have the right to remain silent. Ezt vigyen be téged az, aki akar. Jó napot kívánok, uram! Central, requesting a 1029 on the subject. Checking database for records.
84, individual is a known felon. Letartóztatás elkerülése. Na, már kezdi. Gyorsan nem fogsz elfutni előlem. Bevélem. Assistance is available. De kapta! Na végre volt hasznom belőle. Végre volt hasznom belőle, te nyomoronc. Na, akkor még egyszer. Mi van a zsebedben? Hát ha ennek lesz kóp része, az nem volna rossz. Az nem volna bizony rossz. Amúgy eredetileg úgy emlékeztem, hogy ez kóp lesz. Jó, akkor nem állítalak meg, mennyi a megbeszélésedre. Egy kezit csókolom, hiszen még az olyan kérhetem. I need an ID check. Affirmative, stand by. 84, no infractions on record. Esetleg valami illegális dolog van önnél. Ki az, aki hajkafét volt maga? Jó, mondjuk nő, oké. Köszönöm szépen a viszontlátásra. Ó, szemben forgalomban parkolunk. Ejjjjjjj. All units, gain confrontation with shots fired in... Stop there. Springwood. 10-4. Suspect is neutralized. He's shooting! Azért ezt most kapjuk, bassz meg! Take him down! He's shooting! Ez végre nem el kell bújni? Take him down! Várjál. De hülye vagyok, hát... Én nem hívok segítséget. We need some backup! Acknowledged. It's a flame out! Azt hiszem, abból baj lesz ott. Ezt elbasztam. Meghaltam, igen. Hülye voltam, hogy ilyen fegyverrel mentem rájuk. Egyezben jövök. Hogy sarkon fordult egy bő. Bocsika? Central, requesting a 1029 on the subject. Igen, pisztoly messzebb jobb, igen. Azt kellett volna használnom. Kurva szarab váltás, lehet, hogy 1-es, 2-es, 3-as gombot kellett volna használnom. Got a narcotics transaction in progress. Hello? Roger that. Acknowledged. Jó, mindegy, én őt letartóztatom. 84, Adam, show us To remain silent. Halló? Ez most mi volt? Mondjuk így végignézed, hogy megver engem, bazd meg. Idióta. Kurva anyád.
You have the right to remain silent. Ez most komolyan fogta és végignézte, hogy megver engem. I need an ID check. Affirmative, stand by. Ne ütös be a Records kocsit, indicate prior criminal activity. What have we got here? Azt mondom, nekem ne rakd be itt a kocsiba, mert nagyon csaplak. Mi volt itt a üzlettárgya? Tudjuk meg. Nézzünk körül itt egy kicsit. Nincs valami illegális dolog. Oh, ma innen látom illegális dolgot. Central be advised of property vandalism in our vicinity. Hallotod, itt van mögötte, de itt. Central, we'll take that. Itt találtam, haver. Book 'em, Dano. De most komolyan meglökte engem? You have the right to remain silent. Nem tudtam átnézni. Nem, ilyenkor már nem lépnek le. Control, check this one for priors. Received. Checking now. 84, no infractions on record. Szóval nincs nála semmi, hát a bizonyítékot előbb találtam meg, bazd meg. Műszak hamarosan véget ér. Patrol in the vicinity, attend a street mugging in Bakersfield. You're coming with me. Assistance is available. Police officer, no one move. De most miért nem ugrott rá? Ez meg... De... You have the right to remain silent. Megölted a túsz, hát meg... Nem is igaz. Hopp, mit találtam? Central, requesting a 1029 on the subject. Másodfokú gyilkosság, jó, nem én öltem meg. Nem én öltem meg, majosságom, nincs sem bizonyítékotok, hogy én voltam. Just relax, will you? Copy that. Térj vissza az erőszolgálathoz. Nem vissza kéne mennem a rendőrségre? All right, I'm beat. Go to your desk to end your shift. Nem láttatok semmit? Szerinted, Facsi, ezt a kocsit itt megbüntetem, kapok érte pontot?
Aha. Jó van, ne jöttél kísérd, mert... You got this, kid? Én kérem a pontot érte. Nincs felvételetek róla, látni akarom. Na. Lejárt a műszak ismét. Klippeljétek, gyerünk, de lássam. Na, jöhet a klip. Új funkció feloldva. Hagy figyelmen kívül Kovalszkit és szabad testre műszakot választhatsz. Megint egy pont. Na, tessék, semmi rossz magatartás nem volt, úgyhogy nem öltem meg, jó? Hoppá. Hoppá, ott a bizonyíték, csak szólok, jó? Remélem láttátok. Ott volt a bizonyíték, hogy 0. Tehát nem okoztam kárt. Hát ott van, tessék, meg lehet nézni, rossz magatartás. Nézzük meg, hogy itt a műszak leírás, igen. Igen, igen, sehol egy levonás, sehol semmi, sehol semmi. Látjátok? Látod? Ha? Ki lőtte le akkor a civilt? Nem én. Köszönöm. Bugos a játék. Nem, a ti szemetek az. De nyugodtan keressük majd vissza, megnézhessük. Azt jelenti, hogy a 3 óra után kell valahol megtalálni. Na, azt mondja, milyen műszakot válasszunk. Gyalogosan ott fönt. Hát legyen most egy jármű, 12 órás. Szenvedjünk. És megpróbálok másik járművet esetleg kikérni. Hopp, várjál! Várjál, megint elfelejtettük. Fejlesztés, tudunk egyet fejleszteni, mit fejleszünk, az mit tud? Legyen inkább a harc. Jó. És próbáljuk meg, hogy akkor kérünk egy jármű cserét. 4x4-eset kérem. Copy. Jó, oda tette le a 4x4-esen. Ó, hello, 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 hello. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Elnézést. Jössz? Van egy üldözésünk. De 4x4 mondjuk nagyon nem akar elindulni. Legalább szenvedjen a csávó. Nem már, elvesztettem. Pedig őket jól lett volna azért elkapni, na mindegy. Na nézzük. Control 84 requesting a plate run. Checking database for records. 84, no infractions on record.
84, Detective Ferreira requests your assistance at a crime scene in Springwood. Possible homicide. 10-4. Dispatch, show us en route. Homicide, huh? Someone's got an express ticket to the Major League. Gyilkosság történt, irány a helyszín. Nem, el tudjátok, merre menjetek előlök? Egy kicsit furja ez a kocsi, a lomhának érzem. Thought you might appreciate your first taste of a homicide crime scene. Sure. What have we got? Construction workers found the body a few hours ago. Take a look for yourself. Tell me what you see. Jelzett a GTA-val? Hát találtunk egy szervert, ahol esetleg tudnánk játszani, erre föl lezárták a szervert karbantartásra, meg fejlesztésre. Ha mondjuk kezd egy kicsit a tököm tele lenni velük. A nagyon infót meg nem adnak. Male, black, mid-40s, no visible wounds. He's covered in dollar bills, and his fists stuffed in his mouth. And now he's got a mouthful of dirty money. Killer's sending a message. Lesz szép gyilkosság. Got a wallet with an ID. Dispatch, this is Unit 84. Can you pull up any details on one Bernard Belford, date of birth 1/10/1939? That name's been floating around organized crime for a while. Copy that, 84. Running the name now. Belford was under investigation for masterminding a Ponzi scheme, but the case fell apart in court. Looks like somebody wasn't happy with that outcome. Yeah, no kidding. Oh, itt is van valami. Some of these bills are stained in blood. Good eyes. This wasn't some mugging gone bad. This was Wait, what's this? Looks like a torn piece of card with some kind of symbol on it. Interesting. Well, it doesn't look like it's a gang-related killing. Go back to your shift, but keep your ear to the ground. Mi van? Most ide hívtál csicskáskodni, azt most még elküldesz a francba. Rohadjál meg, te szemét dagad disznó. Menjek vissza, hát bassz meg. Mik vannak itt a szétszóró, basszus, mi ez? Kár, hogy nincs abban a játékban tempomat. Any units nearby respond to a
commercial alarm triggered on Skid Row. Faszom picsátokat, hogy megint lőttek. One less bad guy. We have units on standby if required. Shots fired! Ah, gyere, gyújt ki a feltamared. Az még csak nem jó helyre. Cuff him up, Boot. Hold it. You have the right to remain silent. És megvan. Gyújtsuk össze a srácokat. No signs of life. És most megy oda őtet. Tudja, hogy ide akarja majd hozni. És eltűnik a harmadik. Mert ő hülye bazd meg, és oda megy. Keresje. De mit csinálsz? Mondjuk így kihallgatni, még ilyenek. Komolyan mondom, ezt az embert le kéne lőni. Hamarra halad, nem bír elindulni ez a szar, nem így lecserélem. Jézus! We are reporting a speeding vehicle at our coordinates. Copy that. Mit csinálsz? Mik a vaddisznó, mit csinál? Kimegy a körzetemből, figyeld meg. Get tighter to the suspect. Suspect vehicle identified on Long Mile Bridge. Surrender now. Support is standing by. Suspect vehicle was last seen on Apollo Port. Szöges neki. Need backup at my location. Roger that. Lefordul. Units in pursuit. Stinger is deployed. Suspect vehicle identified on Apollo Intersection 7. Spike strip effective. Close the gap, Boot. Nagyon szar ez a jármű. Suspect vehicle was last seen on Apollo Port. For Adam, we have backup in your vicinity. What do you need? They've ditched the vehicle. De mindjárt kapja a csávó.
Na, keljen föl, hölgyem, le van tartóztatva. Dispatch, I need a warrants check on an ID. Kedvenhagyás, letartóztatás, elkerülése, járműbaleset, gyorsajtás. 84 individual is a known felon. Hontalanságból elkövetett emberölésé meg körözik. Hamis órát találunk nála. Ha még megfújod a szondát is, eldobom agyam. Okay, they're sober. Jó, én kérek egy másik járművet, mert járműcsere. Roger. Ez nagyon katasztrofális az autó. Ezeket miért nem tudom elindítani? Ja, hogy így? Ja, hogy ahhoz ki kell szállni. Na, hölgyeim és uraim, jöhetnek a tétek. Gyerek vagy vesztek? Nehogy már ezzel a kocsival kell mennem. Vigyázz, vigyázz! Miért ezzel kell mennem? Mondjuk könnyebb vele kanyarodni, kivéve, hogy azt elnéztem ezt a kanyart. Két kört kell menni? De jó. Kivel lehet. Dori galambok. Kapják az évet tőlem. Franc! Lassú az a kocsi. Lassú, de miért ezt a autót kapom, basszus? Ez lassú, szar. Mert ezzel jöttem el a rendőrségtől, vagy miért ezt a szart kapom? Csávon nem bírok akkorát kanyarodni vele. Azért meg lehet nyerni. Azért meg lehet nyerni.
Control, check this one for priors. Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear. Hamis pénz. Well, looky here. You have the right to remain silent. Megkérdezhetem esetleg a haverját, hogy ő... Dispatch, I need an ID check. Checking database for records. 84, no infractions on record. Kábítószer. We'll take that. Kábítószert árul, az meg hamis pénzzel akar fizetni. Ej. You have the right to remain silent. Jöheted a másikat is, jó? All units, we have reports of a street robbery in Serenity Park. Central, suspect is neutralized. Ez rám lőtt. Remélem jól látta mindenki. Ő rám lőtt. New face, huh? Listen, we don't take prisoners out here. You cross the finish line however you have to. And don't go crying to your mommy about it. Na, egy második verseny. Na, most hányadik leszek? Nem a hátalunk kéne lovagolniuk. Lélesre vettem. De most ez mi volt? Nyomj sírni anyukámnak. Hodd ki meg így a seggem, baszki, hozzám se ér. Jó, nekem itt jó lesz a második is. Jó van, Facsi, köszi, hogy itt voltál. Szia, szia.
HQ, this is Kelly. I need a plate check. Received. Checking now. Nothing flagged in the system. They're clear. Central, requesting a 1028. Checking database for records. All clear on that search. No criminal history. Dispatch, I need a vehicle registration check. Affirmative, standby. Search returned with an active warrant. That wanted! We have eyes on a vehicle theft in progress. Dispatch to 84, message received. Assistance is available. Suspect vehicle last spotted on Stadium approach. We got a 1032 carjacking in progress. Dispatch to 84, message received. Get closer. Suspect vehicle identified in Lafayette. Support is standing by. Need backup at my location. Roger. Spike strip is ready. Spikes didn't work, guys. Suspect vehicle was last seen in Serenity Park. Surrender now. Assistance is available. We've got a chase. Suspect is shooting on foot. Ezt a hülyét. You have the right to remain silent. Na, gyere, menjünk Quit vissza a struggling. Még ki lehet nyitni, vagy nem. Kíváncsi vagyok rá. Dispatch, I need a warrants check on an ID. Received. Checking now. 84, no infractions on record. Na, ki lehet nyitni. Vajon mit találunk a lopott autóba? Szerencsétlen semmi illegálisat. Zsebedbe? Well, looky here. Ó, rugóskés. Ajjaj, palatom. Okay, they're sober. Affirmative. Azt a kurva geci. We've got a vehicle accident. Acknowledged. 84, Adam, show us handling. He's running. Don't make it worse for yourself. 1053 at this location. Dispatch to 84, message received. Na, fogd már meg, hát. Arrest him. You have the right to remain silent.
Control, check this one for priors. Checking database for records. All clear on that search. No criminal history. Nem találnál semmit. What have we got here? Kábítószer. Alkohol. Got ourselves a drunk driver. Éljenek érted inkább. Értem. Jó napot kívánok! You have the right to remain silent. Hogy csak a haverod nem tudta hány kilós. Gyere velem. Na, Dispatch, I need an ID check. Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear. Good catch. Ó, mennyi minden van nálad, barátom. Kár, hogy a kocsit nem tudom átnézni, pedig nagyon szívesen átnézni. Okay, they're sober. Shift's over. Yabba dabba do. Hát. What are you waiting for? Let's go! És azt is visszük. Helyileg nem is a saját körzetemben vagyok. Hoppá, bocsánat, bocsi. Én kérek elnézést. Kurvára nem vagyok a körzetemben. Nagyon futnak, de nem érdekel. De rendőrségre kell vissza. Ó, na mindegy. Akkor hozhattam volna egyik csávót, vagy hozhattam volna őket. Elhozhattam volna, na mindegy. Ja, nem ide. Nem hoztam be lófasz se. Adjuk le a bizonyítékokat. Mit szereztünk? Ki ellen mi van? Hát nem sokat. Néve. 2-2. Azt hittem jobb lesz. Na mindegy, ebben. Na, megkaptuk a kombit. Gondolom, és a nagyom, ez is ugyananszor. Rossz magatartás megint 0, csak úgy jelezném a későbbiekben, ha valamelyik őtök visszanézi. Jó? Azért szedtem össze pontot, hello. Hányadik lettem? Harmadikok lettünk. Szomorú vagyok. Ajaj. Gazdag csalót találtak... Mi? Gazdag csalót találtak holtan egy szörnyű gyilkosságban. Hírhet Ponzi agytröszt pénzbe fulladt egy brutális gyilkosságban. Wow. Na, viszont nem válaszolunk műszakot. Hanem nagyon szépen megköszönöm mindenkinek. Én is megyek, Geri, köszönöm szépen te is, hogy itt voltál.
nekem is elég volt, azért 3 óra 42 perc beletólt. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Valaki keresés közben? Nem? Jó, oké. Na, legyetek jók, pihenjetek jól. Nem tudom, mikor jövök legközelebb vissza. Ahogy tudok, jövök. Legyetek jók, pihenjetek. Sziasztok! Ezeket a paplan fölé éljenek a csajok. Pa-pa! Pa! Köszönöm, hogy nézted, köszönöm, hogy itt voltál, köszönök minden percet, szívedben örökre él. Köszönöm a támogatást, köszönöm a szeretetet, minden egyes kis pillantást, ti adtok erőt nekem. Sziasztok, most búcsúzom, de visszatérek hamarosan. Játék és öröm együtt kezdődik minden új műsorom. Köszönöm a mosolyokat, köszönöm a nevetést, veletek a boldogságom elérni lehet még. Minden szabad kincs nekem, minden pillanat érték, számít minden ember, szívekben ég a fény, a fény. Sziasztok, most búcsúzom, de visszatérek hamarosan. Jó, jó. Köszönöm a támogatást, köszönöm a szeretetet, minden egyes kis pillantást, ti adtok erőt nekem.